Sziasztok! Ebbe a videóban egy nyújtásvariációt fogok nektek megmutatni. Általában ugye a regeneráló nyújtás az óra végi negyedik órarész, ezt megelőzően az erősítő blokknak az utolsó mozzanataként mindig a hátizmokat erősítjük, ezért az esetek nagy százalékában hasonfekvésben fejezzük be a gyakorlatot, úgyhogy én most innen fogom elkezdeni nektek a nyújtást. Jó, hasonfekvés, hanyatfekvés, majd felülünk. Végig talajon fogunk dolgozni. Nyújtozzunk meg. Ellentétes oldali karláb. Jobb kéz nyújtózik felfelé, bal láb pedig lefelé. Fújjuk ki a levegőt. Majd csere. Kartartás, lábtartás, csere. Bal karra felfelé, jobb lábbal lefelé. Fújjuk ki a levegőt. Jó, emeljük meg a felső testünket, helyezkedjünk el alkartámaszban, a fej természetes testtartásban, talajon a tekintet, laza a farizom, a vállakat ne engedjük be, hanem toljuk le, és a hasizmokat közelítsük a talajhoz. Hasizom nyújtása, egyenes hasizom nyújtása. Fújjuk ki a levegőt. Toljuk ki a hasunkat. Jó. Fogjuk meg a jobb lábunkat lábfejénél. Térd ízületi feszítőket nyújtunk. Fújjuk ki a levegőt. Egy-egy adott statikus helyzetet 10-15 másodpercig kell megtartanunk, hiszen csak egy regeneráló nyújtásról van szó. Kartartáscsere, lábtartáscsere. Csípő marad a talajon. Jó, óvatosan engedjük el, majd forduljunk át hanyatfekvésbe. Így is nyújtózzunk meg. Visszafeszített lábfejekkel, magas tartásban a kéz, és nyújtózzunk. Fogjuk meg a jobb lábunkat, térdünket, közelítsük a mellkasunkhoz, lazán a lábfej, csípő marad a talajon, fújjuk ki a levegőt a szánkon, és húzzunk egy picit rajta. Vezessük ki oldalra, közelítjük a térdünket a talajhoz, ellentétes oldali csípő marad a talajon. A csípő közelítőket nyújtjuk. Húzzuk vissza. Jó. Vezessük át az ellentétes oldalra, ellentétes karral fogjunk rá a térdünkre. Jobb kéz nyújtva a talajon, rézsutos mélytartásban, oldalsó mélytartásban, törzsel, fejjel, vállal nézünk rá a karunkra, miközben közelítjük a térdünket a talajhoz, és fújjuk ki a levegőt. A csípő távolítókat, a nagy, a kis és a középső farizmokat nyújtja. Hozzuk vissza, nyújtjuk ki a levegőbe a lábunkat, amennyire megy, pipál a lábfej. Hajlítókat nyújtjuk, térdizületi hajlítók. Óvatosan hajlítsuk vissza, és helyezzük le a talajra. Lábtartás, csere. Sorrendiség teljesen ugyanaz. Csípőfeszítők, tehát a nagy farizom nyújtása. Kivezetjük oldalra, csípő közelítők nyújtása. 10-15 másodpercet várunk, ellentétes oldalra átvisszük a térdünket, átfogunk másik kézzel, vállakat próbáljuk a talajon tartani, és elforgatjuk a fejünket, és kifújjuk a levegőt.
és kinyújtjuk magasba. Nem tudod kinyújtani a térded, az sem baj, próbáld meg amennyire csak tudod, ne feszíts túl, és úgy húzd magad irányába. Hajlítsd vissza, és egy nagy lendülettel a térdet segítségével ülj fel nyújtott ülésbe. Hajoljunk előre, fújjuk ki a levegőt. Próbáljuk megnyújtani a térdeket, de nem teljesen átfeszíteni. Amennyire megy, hajoljunk előre. Laza a törzs, laza a fej, laza a láb, a boka, és hajolunk előre. Orrunkon szívjuk, és szánkon fújjuk a levegőt. Ha tudod, akkor fogd meg a térdedet, lábszáradat, bokádat, cipődet, ami megy, és most még egy nagy levegővétel után fújás közben közelítsd a térdedet, a fejedet, az orrodat egymáshoz. Jó, nyissunk terpeszülésbe. Nincs túl feszítve a térd, de nyújtva van. A boka laza. Veszünk egy mély levegőt az orrunkon, és a szánkon kifújjuk. Megpróbálunk alkartámaszban elhelyezkedni, ha nem megy, akkor kéztámasz is megfelelő, ameddig tudunk. Éppen egy pici feszülést kell, hogy érezzünk, akkor lesz jó. Fájdalmat tilos érezni. Az már biztos, hogy egy túlfeszített állapotot jelez, ilyent a safe aerobikban tilos alkalmazni. Most is a csípő közelítőket nyújtjuk. Átfordulunk a jobb lábunkra. Tért hajlítok, visszafeszített lábfej, vádli, lábszárizmai, nyújtása, oldalt alkartámaszban, nyújtózunk felfelé, törzs oldalra hajlítóinak a nyújtása, csere. Vádli, lábszárizma, és oldalra. Vissza középre, zárjuk a lábunkat, törökülésbe, hajoljunk előre, pupos háttal gördülünk fel, belekapaszkodunk a térdeinkbe, pupos háttal kifújjuk a levegőt, hátizomnyújtás. Oldalt egy picit még megnyújtózunk, föl, kifújjuk a levegőt. Váll leszorít, lapocka hátul zár, hajlított könyökkel, mellizomnyújtás. Hozzuk előre megint a karokat, kulcsoljuk a hát felső részének nyújtása, illetve ebbe beletartozik még a delta hátulsó rostjainak és a váll hátulsó részének a nyújtása. Hátul kulcsol a kar, vállizület delta előső rostjainak nyújtása. Leszorítjuk a vállunkat, balkart előtt, test előtt elvezetjük, ellentétes oldali karral megfogjuk, leszorít a váll, ismét a váll izmainak a nyújtása. Marad a kar, hátul megfog a lapocka, triceps nyújtás és kartartás csere. Picit az alkar izmainak is az alkarizmait is megnyújtjuk. És végül a fej, a nyak nyújtása. Laza ujjakkal, egyenes háttal hajolunk előre, oldalt, csere, egy pici fejkörrel zárjuk a gyakorlatsort, csak test előtt, váltól vállig. És levegő, szívjuk az orrunkon,
És fújjuk a szánkon. Szívjuk az orrunkon, és fújjuk a szánkon. Utoljára bent tartjuk, és kifújjuk.